1-én kezdtem el a World Ventures üzletet, egy kicsit előbb jöttem ide, mert elkezdtem utazni, és valójában az elmúlt egy évből 74 napot utazással töltöttünk a párommal a világ körül. Azt tegnap említettem, hogy akkor ő 14-et, én 60-at. Majd igyekszünk a jövőbe behozni mindenféleképpen, hogy ez a balansz egy kicsit kibalanszírozódjon. Ami nagyon fontos, hogy kérdezem meg, kik azok, akik újak, akik még most léptek be mondjuk az elmúlt 3 hónap a bátran. Szuper! És ezek közül volt már valaki államúton? Jó. Oké, hadd kérdezem meg, ki volt egyébként államúton, aki már itt van a World Ventures-ben? Fantasztikus, nagyon jó. Tehát azért az öve volt. Jó srácok, akkor beléptem, én abban a pillanatban elmentem utazni. Tehát abban a pillanatban az első dolgom, hogy elmentem és megkóstoltam, hogy mi is ez a termék, mi is ez a szolgáltatás, amit kapunk. Ne felejtsük el, akkor tudsz a legőszintébben, leghitelesebben beszélni erről az egészről, hogyha már kipróbáltad. Ugye 2 dolog nagyon fontos a mi üzletünkben, az egyik az, hogy használni kell a terméket és a szolgáltatást, a másik pedig ott kell lenni a rendezvényeken. Ha valaki ezt a 2 dolgot nem csinálja, akkor így lassan kicsúszik az üzletből, 3-6 hónapon belül biztos nem lesz itt. Tehát mindenkit arra szeretnék biztatni, hogy menjetek el az államutakra, fantasztikusabbnál fantasztikusabb, hogy most is jöttek ki nagyon jó európai államutak, nagyon olcsón. És csak azért érdekes, mert tavaly augusztusban kezdtem el építeni az üzletet, szeptemberben elmentem Dubajba közel egy hétre, októberben több mint 3 hétig Sri Lankán voltam, novemberben meg egy hétig Madridban. És ez alatt a 3 hónap alatt 80 ember csatlakozott az üzletemhez. Csak azért, mert utaztam, folyamatosan posztoltam a Facebookon, videoblogoltam, YouTube-éreztem, stb. És egyszer az emberek, a barátaim, az ismerőseim, rengeteg ember ugye a Facebookon és az egyéb közösségi média oldalakon tömegével érdeklődtek, hogy hogyan manóba tudom én ezt csinálni. És akkor megmutattam nekik, elmondtam nekik, akkor egyszerűen egyre többen és többen jönni akartak a klubhoz. Tehát én azt tudom mondani, hogy igazán nekem akkor épül mindig az üzletem, ha utazom. Ha nem utazom, akkor nem épül igazán. Tehát mindenkinek azt mondom, hogy menjetek, utazzatok, mert akkor tényleg nagyon szépen fogtok haladni ebben a dologgal. Nos, mivel nekem egy kicsit a termékről kell beszélnem, hogy mi is, hogy mindenki tudja ezt, és ugye ez a kép. Szóval, ez a kép annak idején, 2012-ben, ha jól tudom, Cancúnba készült, ez egy világcsúcs, a Times Square-en van, ez egy óriás kivetítő, 2000, vagy illetve több mint 3000 ember látható, akik egyszerre voltak nyaralni ebben a gyönyörű Moon Palace Resortba, Cancúnba. Innentől kezdve mindenki könnyen megértheti, hogy miről is szól a World Ventures valójában, mi nagy tételben vásárolunk. Tehát azt kell látni, aki nem érti, hogy tudjuk ezeket a fantasztikus árakat elérni. A World Ventures oda megy a világ legnagyobb luxusszállodáihoz, resortjaihoz, hajótársaságaihoz, és azt mondja nekik, mondjuk egy egyszerűen, amikor azt mondja a párizsi Sofitelnek, hogy jövőre mondjuk ide jönnék 5-ször, minden alkalommal kivennék 100 szobát, és most előre kifizetném az egészet egybe. Tudja nagyon jól mindenki, hogy ez mit jelent üzletbe, aki vállalkozó, nem valamit utólag nem fizetni ki, hanem előre nagy tételben kifizetni, ezért mi ezt a töredékért megkapjuk. Igen, aki az építőiparban, azt tudja nagyon jól, miről beszélek. Jó. Na és utána a World Ventures megkereszt különböző ilyen utazási szolgáltatókat. Tudjátok, van ilyen, hogy Eiffel-torony túra sorbanállás nélkül, amúgy az Eiffel-toronynál csak egy napig kell sorban állni, hogy följussál. És oda megyünk ehhez a céghez, és azt mondjuk, hogy egész évre, jövő évre 5 különböző időpontra befoglaljuk azt a mennyiségű Eiffel-torony túrát, oda megyünk egy hajótársasághoz a Szajnán, és befoglalunk egy hajótúrát 4 fogásos gurmé vacsorával, és előre azt is kifizetjük az utakra, azon kívül oda megyünk mondjuk egy limószervizhez, és előre kifizetjük azokra az utakra a limó szervizt azoknak a klubtagoknak, akik majd jönni fognak erre az útra, és utána ugye a klub megfordul, és ezeket az utakat, ezekkel a szolgáltatásokkal föltölti a mi álomút oldalunkra. Ezek közül tudunk mi válogatni. Tehát a World Ventures utak, én nagyon sokszor hallok olyanokat, hogy mi egy ilyen utazási klub vagyunk, ahol olcsón lehet repülni, meg jó repjegyek vannak, meg olcsó szállodák. Tehát egyáltalán nem erről szól. A World Ventures nem olcsó utakat kínál olcsón, a World Ventures álomutakat kínál álomáron. Jó? Tehát aki mélyebben szeretné megérteni, hogy mi a World Ventures, mi egy életstílus klub tagjai vagyunk, és segítünk embereknek átlagon felül életstílust elérni. Ha csak ezt az egy gondolatot így megosztasz másokkal, akkor borzasztóan kíváncsiak lesznek, hogy valójában mi is ez, és kíváncsiak arra, hogy mi is ez az álomút. Hogy is néz ki egy ilyen álomút? Megérkezem mondjuk Párizsba, és a reptéren már eleve várnak egy gyönyörű limóval. Annak idején, én Dubajba mentem, egy gyönyörű 750 IL
BMW-vel vártak minket, és vittek el minket a szállodából, külön VIP vendégként, külön recepción fogadtak. Utána fölértünk a szobába, némi kis ajándék fogadott minket, Jusut Bírszány, póló, stb. És volt 2 hostessünk, aki végig odafigyelt ránk az úton. Tehát ezek életre szóló élmények, amit valaki szerintem soha senki nem fog elfelejteni, aki élményeket akar gyűjteni. Ugye ilyen utak szanaszét vannak mindenfelé a világban, tehát tényleg nekem a World Ventures, ugye a World Ventures előtt is én már utaztam, én 19 évesen megfertőzöttem egy ilyen kubai utazás alatt a világjárásra, és onnantól kezdve 15 éven keresztül más se csináltam, csak a világot jártam. Viszont az elmúlt közel egy évben a World Ventures-nek köszönhetően valójában 3 kontinenset is úgy valamilyen szinten sikerült bejárnom, tehát tényleg egy fergeteges dolog, mindenhová tudunk utazni, és mindenféle érdekes útjaink vannak. Tehát ki mit szeret, ugye aki szeret wellnessezni, mehet wellness utakra. Aki imádja a focit, mondjuk mint én, az mehet angol bajnoki meccsekre akár. Tavaly nyáron még a világbajnokságról lemaradtam, mert akkor kezdődött, de el lehetett menni egy világbajnoki döntőre, egy 5 napos luxus útra $4000, és benne volt a VB döntőre a VIP 1. Ha most belegondol valaki, több millió forint eljutni egy ilyen VB döntőre, és ezt meg lehetett csinálni $4000. Azon kívül van mindenféle kulináris utak, művészeti utak, síutak, tehát tényleg amit bármit szeretnénk, kinek milyen kívánsága van, mindenre el tud menni. Nos, hát ugye van a sláger út, tegnap megkérdezték tőlem, hogy Gábor, hol vannak a $69 utak. Mondom neki, hogy figyelj, minden hónap harmadik hétfőn 5 órakor borzasztóan koncentrálj, 1 percig körülbelül fogod látni a $69-ot. Ez az, ugye minden hónapban van egy $69 hajóútunk, amit ugye nagyon sokan nem értenek, hogy lehet ilyen jól csinálni. Erre rájöttem, szerintem mi ugyanazt csináljuk, mint a Tesco, amikor dinnye szezon van. Fölvásároljuk, a Tesco is fölvásárolja nagyba a dinnyét, és olcsóban adja, amennyiért vettem, mert megteheti. Hát valószínűleg ez nem $69 kerül a cégnek, de megengedheti magának, hogy egy ilyen igazi signature utat csináljon minden hónapban, amit $69 tudod adni a klubtagoknak. Amikor valaki ezt elmeséli, addig, amíg nem mennek el a barátai, nem fogják elhinni. Én ebben kezdtem, a Prágával, ez a $99 hétvége a Korintiában világbajnok, ki kell próbálni mindenkinek, itt van a szomszédben, jó tesznek, jó, és itt a 26-ból lehet gyönyörködni a városban. Itt van idén nyáron ez az 5 napos krétai út, 5 csillagos luxus resortban, all-inclusive ellátással benne van egy 1 napos hajótúra, és aki ott jobban figyel, hoppá, igen, akkor itt lát egy 100-as karikát. Tudjuk nagyon jól, hogy amikor beléptünk a klubba, aki goldal, az 200, aki platinával, az 300 pontot tud felhasználni egyből az utazásokra. Egyből egy ilyen útra el lehet menni. Na most több mint a 70%-ára az utaknak több mint 200 pontot föl lehet használni. Hát azért csodás a World Ventures, szóval aki belép mondjuk egy gold csomaggal, abban a pillanatban az összes pontját föl tudja használni. Itt van egy írországi út, $200, 50 pont felhasználható, ez egy 4 napos út reggelivel, 2 vacsorával, ez egy wellness út, és van benne egy ilyen medieval kastélytúra is, középkori kastélytúra, vagy itt van ez az izlandi Reykjaviki út, ami 5 napos, van benne bállalás, borkostolás, ez egy ilyen művészeti út, tehát rengetegen artgalériára elvisznek, és ezen kívül van egy főző tanfolyamon, meg lehet enni azt, amit főztünk. Nem tudom, ez kinek jó ötlet, de senki nem szeretném megenni, amit én főztem. És itt viszont több mint 200 pontot föl lehet használni, tehát hihetetlenül olcsón el lehet jutni erre az útra, és ugye itt van ez az Zakintoszi $59 út. Ugye ezeket az utakat ki is lehet bővíteni. Ezen az úton tavaly, ha jól tudom, vagy tavaly előtt volt egy klubtagunk, 5 nap ugye ez az út $59 volt, de ők kibővítették 2 hétre, és a repülőjeggyel együtt 2 hétig voltak ebbe a Zakintoszi szállodában 78 000 forintért, repjeggyel együtt, mindennel együtt, reggelivel, és a last minute utasok voltak ott, borzasztóan büszkén mondták, hogy ők egy hétre jöttek, és fantasztikus deal, 160 000 forintért voltak egy hétre. Ugye mi 78 000-ért voltak a mi klubtagjaink 2 hétre, tehát ez az, amit a World Ventures tud, srácok. Itt van Dánia, Európa egyik legdrágább városa, én nagyon sokszor voltam itt, de ennyiért nem lehet ott lenni Dániában. Ráadásul nagyon elegáns 4 csillagos szállodában, úgyhogy még 75 pont ebből a 209-ből lejön. Bosznia, Mostár, tudom, hogy nagyon sokan voltak ezen a boszniai úton legutóbb. Bea volt, és ő a kisfiát is elvitte, aki $7 fizeti, ugye? Igen, ez elírás, ezt mindig mondjuk, hogy ez nem 209 az út, ez 119, de még nem lett kijavítva, jó? Tehát ez 209-ér is nagyon olcsó lett volna, de valójában ez az út $119 volt, mínusz
50 pont, és gyerekeknek például $7 volt, tehát hihetetlenül olcsó. Spanyolország Tenerife-t egy $500 út 8 nap, félpanzióval, buvároktatással, és egy 4,5 órás hajó túrával, borkostolóval együtt, és itt is 200 pont, tehát ha valaki egy goldcsomaggal indul, úgy tud elmenni erre a nyaralásra, hogy egyből 200 pontot föl is használ. Oké, Jamaika. Hát én valószínűleg több helyen voltam Jamaikában, mint bármelyik őslakos, annyit jártam ezen a területen. Tényleg egy fantasztikus ország, és ide eljutni 689 mínusz $200 egy egyhetes all-inclusive álomútra, ahol Montego Bay-be egy limóval fölvesznek, elvisznek a szállodába, és egy fillért nem kell költeni. Tehát ez annyira all-inclusive, hogy az összes alkohol, az italok, és még a borravalók is benne vannak. Ezen kívül ebben van még egy ilyen Dawn River túra, a világ egyik legizgalmasabb, megmászható vízesése, plusz egy ültetvényre lehet még elmenni. Tehát ez ezért az árért tényleg vicc kategória, ez több ezer $1000-ba kerülne ez az út, ha valaki magának szeretné ezt leszervezni. És itt mondja Kína Peking. Ez egy 2 hetes all-inclusive út, amiben kínai nagyfaltúrától kínai nagycirkuszig, van benne Peking, Shanghai, van benne egy 4 napos hajótúra a Yangtze-n, tehát rengeteg dolog van benne, $1500, mínusz $550 pont felhasználható. Gondoljatok bele, utazási irodán keresztül egy ilyen út $1 millió tételbe kerül. Jó? Tehát mindig ezt kell éreztetni az emberek, hogy mi az az árérték arány, amit mi kapunk. És ugye itt van a nagy kedvencem, Las Vegas, ugye Attilának is egyik kedvenc helyen, hogy sokan azt nem akar Las Vegasba menni, nem kaszinózik. Hát én elég sok időt töltöttem a kaszinós szakmába, sajnos Las Vegasba is, egyszer egy hónapot, annyira senki nem akar Vegasba menni. Viszont gondolj csak bele, ez egy all-inclusive 6 napos út, amiben benne van egy éjszakai helikoptertúra is, és reptéri transfer, egyéb dolgok, és $429 mínusz 200. Na most, hogy te el akarsz menni a Vegasba egy ilyen éjszakai helikoptertúrára, az, ha csak úgy oda megyünk, akkor az $200 egy fél órára. És erre az útra, mint klubtag, $229 el tudsz menni. Na de ez az, amit a World Ventures tud, és ez az, ami miért ilyen hihetetlen mértékben csatlakoznak az emberek tömegével. És ugye ami nagyon fontos, ugye ezen nagyon fontos árgarancia van. Ha ugyanezt az utat, amit bebukkolsz, 7 napon belül bárhol megtalálod ugyanannyiért vagy olcsóbban, akkor 100%-ban visszaadja a cég a pénzt, és ingyen elvisz az utazásra. Én úgy tudom, hogy az elmúlt 9 évben, tegnap hallottam, csak 2 embernek sikerült ezt 2-szer. Most képzeljétek el, napi 2-3 ezer ember lép be ebbe a klubba, biztos van köztük néhány zöld, aki analizálja azt, hogy talán olcsóbbat talál, és napi szinten szerintem ezrével keresik az olcsóbb utakat, és az embereknek nem jön össze, tehát valószínűleg tudunk valamit. És azon kívül, ugye, ez volt az álomút koncepció, aki ezt az egyetlen egy dolgot megérti, csak ezt az egyetlen egy dolgot, nekem ezt Peter Paderel mondta, egy vagyont kereshet ebből az üzlettel, jó? Tehát ez az egyetlen egy termékünk, mi nem egy vitamincég vagyunk, mi nem kozmetikai szereket árulunk, neked nem kell orvos professzornak lenned, vagy dermatológusnak, hogy a barátaid elhiggyék, hogy miről beszélsz, ugye csomagolni mindenki tud, oké? Tehát innentől kezdve szerintem mindenki borzasztóan hitelesen tudja ezt az üzletet reprezentálni, csak nyaralni kell menni, oké? És használni a You Should Be Here logót. Nos, tehát ez volt az álomút, és ezen kívül van nekünk havatortán, ez mind plusz szolgáltatás, van a foglalási rendszerünk, amin keresztül repjegy, szálloda, autóbérlés, stb. Aktivitások, tehát meg tudod menni a londoni metróbérletet például a foglalási jegyenek oldalon keresztül, és tudsz egyéb belépőket múzeumokba, helyekre vásárolni innen. Bocsánat. És mi azt mondjuk, hogyha beszélnünk egy repülőjegyet, vagy egy szállodai szobát, és még aznap éjszaka éjfélig megtalálod olcsóban bárhol, akkor kifényképezett beküldöd a cégnek, erre megvan egy formula, hogy ezt hogy kell csinálni, a webirodádban megtalálod, kérdezd meg a szponzorottól, ne tőlem, mert nekem erre van ember, aki ezt csinálja. Tehát a lényeg, hogy a különböző 150%-át utálják vissza. Na most nekem van egy nagyon jó barátom, Laci, ő most éppen egy római álomúton van, és ő Dublinban él. És ő minden hónapban, sőt, havonta többször hazarepül Dublinba ide, és ő minden alkalommal a Ryanairnél megnézi, hogy mennyi a jegy, és megveszi nálunk, mert Ryanairnél mindig olcsóbb 10-15 euróval vagy dollárral. És a Laci minden repjegyén keres $20-30. Tehát minden 5.-6. repülőjegye ingyen van. Nem tudom, ki jön Barcelonába most, ki jön Ryanairre, ki igényelte vissza a pénzt? Senki? Jó, oké.
Oké, pedig jó, én is, jó, tehát gyerekek, a Ryanair nálunk sokkal drágább volt, mint a Ryanairnél, és meg lehetett ezt csinálni. Tehát én amikor megvettem már márciusban, akkor már egyből meg is csináltuk ezt a Price Pledge dolgot. Érdemes mindenféleképpen, és ez egy tényleg működő garancia, ezt a cég mindig visszafizeti minden alkalommal, tehát nagyon jó. Sőt, ugye egy kicsit kérdéses a szituáció, hogy valami múltkor barátom Hongkongban volt, és ott nem volt egyértelmű, hogy ez most olcsóbb volt, vagy nem volt olcsóbb. A cég úgy, ahogy van, az egész éjszakai foglalást visszaküldte neki. Úgy, ahogy majd legyen vita kérdés. Jó, tehát tényleg én még ilyet az életemben nem láttam, hogy ennyire komolyan vennék ezt a dolgot. Jó, és itt van a legcsodálatosabb dolog, a Rate Shrinker. Tudjátok, nagyon jól vesznek majd repülőjegyet, akkor nem szabad soha többet megnézni, hogy mennyibe került volna holnap, vagy az utazás előtt egy héttel. Ugye ez ismerős mindenkinek. Na hát, hála Istennek, 2 éve létezik, ha jól tudom, 2 éve létezik ez, vagy 3 ez a szabadalom. Ugye azt tudunk, hogy a Rovia, az a világ egyik legrégebbi utazási irodája, az utazás nem úgy értem, hanem a Rovia, a mi utazási irodánk vitte elsőként online-ra a repülőjegy értékesítést. Oké, tehát itt egy olyan informatikai és programozói háttér van a Rovia mögött, ez egy 32-33 éves utazási iroda, és hogyha fölmentek a World Travel Awards tavalyi, tehát megnézték a World Travel Awards-ot, akkor 9 díjat hoztunk el. 9 számban lettük az elsők a világon, tehát ez tényleg egy nagyon komoly rendszer. És hogyha megvettük a jegyünket, a szállodát vagy a repülőjegyet, onnantól kezdve ez a szoftver 10 percenként figyeli a mi vásárlásunkat, és ha menet közben árváltozás történik, tehát lejjebb ment a jegyár, akkor, vagy a szállodai szoba, akkor automatikusan újra bukkolja, és a különbözetet visszautalja a számlánkra. Természetesen repülőjegynél ezt csak akkor teszi meg, hogyha az újrakiállítási költség nem haladja meg ezt a különbözetet értelemszerűen, de valószínűleg, hogyha én itt szólóba veszek magamnak való egy repülőjegyet és meg akarom cserélni, hát egy kicsit más ez a költség, mint mondjuk a Rovia, aki éves szinten több millió repülőjegyet vesz, tehát mindenféleképpen ez egy nagyon jó dolog. Természetesen senki nem gondolja azt, hogy vesz egy Wizz Air jegyet, és akkor ott azt, mit tudom én, $50, mások meg megtalálja 48-ért, hogy akkor vissza fog kapni mondjuk $3, jó? Oké, kedves barátom Attila, ő kapott vissza itt pénzt, ugye ezt megtalálta a jegyet olcsóbban, és beküldte, itt Berta Joli kolléganőnk, aki tavaly, amikor mentek a Hajkidiki államútra, akkor Tesszalonikiben töltöttek egy éjszakát, és lejjebb ment $5 a szálloda, 10%, és visszaküldte a Rate Shrinker automatikusan a számlára. Most tudom, hogy ez csak 1200-1300 forint, a Booking.com csinál ilyet? Nem. A miénk igen. És ugye itt a világcsúcs, ahol egy kedves klubtagunk, ezt szeretem mindig elmondani, vett 6 darab jegyet, első osztályú repülőjegyet, jó? Tehát nem egy olcsóbb jegyet, tehát 6 első osztályú, sok $1000 repülőjegyet, és a rendszer megtalálta olcsóbban, lejjebb ment a jegyár, valószínűleg a fél első osztály üres volt Jakartába, és kapott egy e-mailt, hogy $16,000 visszatettek a számlájára. 16, ez a World Ventures világcsúcsa egyébként, jó? Tehát ez a abszolút kiemelt példa, jó? Ez a top-top, de működik, létezik és él. És akkor utána a kedvencem, ez pedig a Concierge, akinek van újabb BMW-je vagy Mercedes-e, vagy nem is kell annyira újabbnak lenni, ott van egy ilyen szolgáltatás, van egy ilyen gomb, felül meg tudod nyomni, évi $500 000, és egy ilyen helyes kis csajjal lehet beszélni, vagy fiatal emberrel, aki segít bármiben, ami oda van írva. De ez a World Ventures klubtagoknak bele van építve mindenkinek a telefonjába, és egyelőre még csak angolul, de ígérik, hogy nagyon rövidesen 32 nyelven lesz ez a Concierge szolgáltatás, ahova tényleg asztalfoglalás, útbaigazítás, minden az ég egyet a világon. Itt rengeteg sztori van a Concierge-vel kapcsolatban, de abba kell belegondolni, hogy ugye sokat gondolkoztam ezen, csak ezt az egy terméket magát, ezt lehetne emelembe árulni. Gondoljatok be, csak ezt az egy terméket. Tehát hány üzletember, vállalkozó van, akinek fantasztikus lenne, hogy van egy ilyen személyasszisztens. Képzeld el, tárgyalsz valahol, és szólsz, hogy bocs, fölhívom az asszisztensemet, srácok, foglok egy asztalt valahová. Így fognak nézni rád, hogy mi van, neked asszisztensed van? Igen, neked asszisztensed van. Tehát ez egy fantasztikus dolog, és nem csak akkor tudod használni, akkor utazol, hanem mindig, a nap 24 órájában bárhol. Nem csak utazáskor, hanem az életedben bármilyen területen tudod használni. Úgy gondolom, hogy elmondtam nagyjából mindent, mivel nem nagyon készültem. Oké, hogyan érhetjük el ezeket az előket, már mindjárt tudjátok, benne vagytok mind az üzletbe, tehát
valójában kifizettétek már a klubtagságit. Remélem hasznos dolgokat tudtam mondani, és mindenkit csak arra tudok biztatni, hogyha sikeres üzletet szeretnétek, hogyha pénzt szeretnétek keresni tényleg ebben az üzlettel, akkor használjátok a terméket és kezdjetek elmenni álomutakra. El sem fogjátok hinni, hogy milyen szinten fog ez jelölteket, érdeklődőket generálni. Ne felejtsétek el, a mi üzletünk, a World Ventures, az egyetlen egy network marketing üzlet jelen pillanatban, amiről én tudok, amit lehet zéró rezsivel csinálni. Én egyetlen egyszer fizettem, amikor beléptem ebbe a klubba, azóta csak pénzt kapok és csak utaztam. És mindenkinek csak ezt tudom mondani, itt nincs havi 30-40-50 ezer forintos tétel, mint minden más network marketing cégnél, ahol meg kell venned egy olyan terméket, amiről soha nem hallottál, és enned kell, különben meghalsz, vagy leesik a bőröd, vagy valami. Hanem egyszerűen mi benne vagyunk egy üzletben, nem kell más csinálni, csak a lelkesen megmutatni a barátainknak, hogy a világ legjobb létező életstílus klubjában vagyunk benne. Ők könnyedén be fognak lépni, hogyha sok embernek megmutatod. 4 emberen van, onnantól kezdve egy fillért nem fizetsz, sőt, éves szinten 1200 vagy 600 dollárt ők tesznek rá a számládra, amit le is tudsz utazni. Szerintem a világ legzseniálisabb dolga, és mindenkinek csak azt tudom mondani, hogy hajrá. Köszönöm szépen.